Tokodi. Jól húz befelé. Megpattan a lövés, kapufa! A kipattanó erős! Levágódott egy védőről. 12. perc. A harmadik újpesti szöglet, Véri. Megint ő. Kovács Béla vele szemben. Véri ballal középre, Tokodi lőtt mellé. Komoly lehetőség volt. Véri. Müller nem találja el jól, Szélesi. Müller vele szemben nem meri bántani, hiszen van már egy sárga lapja, Szélesi. Eddig ügyes, Tokodi gól! Az újpesti helyzeteket újpesti gól követte. Szélesi Zoltán kitűnően ment el a jobb oldalon. Szépen is tette középre a labdát, Tokodi pedig a harmadik lehetőségét kihasználta. Kunzó. Pintér nem érte el a labdát, becsúszva sem. Kunzó szóló, Dubec. Faragott könnyűszerrel választja el a labdától Pető Zoltán. Wagner az indítás után. Wagner, 11-es. Tóth József mellett eltolta a labdát a csatár. A kapus pedig elhúzta a lábát. Sárga lapot is kap mindezért. 17. perc, Tokodi fut a labdának. Tóth kivédi, Tokodi, nem sikerül az ismétlés, Wagner azonban befejezi. A házigól király elhibázta a büntetőt, jött azonban a csatártárs, és segített neki. 2-0 az Újpest javára, 2 perc alatt 2 gólt rúgtak a lilafehérek. 19. perc, kispesti szabadrúgás. Piroska és Kovács Béla a labda mögött, Piroska lő, posza. Az első vendégpróbálkozás. Pintér. Kovács Béla tette neki vissza a labdát, Pintér indít, nem is rossz. Faragó. Faragó gólhelyzetben, és 2-1 a mérkőzés állása. A kispestiek eddig nem sokat mutattak, most azonban 3 húzásból helyzetet alakított ki a vendéggárda. Faragó pedig kíméletlen befejező ember volt. Jó labda. Tokodi a 16-oson belül, Tokodi! Alig ment mellé. Pető. Ez hosszú. Dubec. Eladja. Kunzó egy csel után lőhet. Gól! Dubec hatalmas hibáját kihasználva megszerzi harmadik gólját az Újpest a csapatkapitány Kunzó révén. Pas is ott szerette volna játékba hozni Dubec János. Kunzót sikerült neki. Wagner, jó labda átvétel, Wagner le sem kell lassítania. Véri, vissza Wagnernek, gólhelyzet, utolérik Wagnert. Piroska, erős vele szemben. Piroska jobbal középre, posza Tétova, ez pedig azt eredményezi, hogy Sasu gólt szerez. 3-2 a második félidő elején. Posza hatalmasat hibázott ennél az esetnél. Elindult, aztán megtorpant. Sasu megelőzte. Jól kezdi a második félidőt a Kispest. Wagner. Igen, határozott. Lövjön a bal oldalon, de érkeznek a jobbon is. Erős. Erős lő. Tóth József. Véri rárúgja. Gól! Hatalmas potyagól. 4-2 az Újpest javára. Véri Zsolt legutóbb az Alaegerszegnek. Még ennél is messzebbről rúgott gólt, az gyönyörű volt, ez nem. Az eredmény azonban ugyanaz. Kunzó, 1-1 Tégerrel szemben. Nagyszerű indítást, Tokodi, Bálint a nyomában, Tóth József csípi el. Löv. Véri, Löv zicserben, Löv még, berúgja. 5-2 az Újpest javára. Alig több mint negyed óra telt el a második játék részből. Amióta Bálint visszahúzódott a védelembe, azóta Dvéri mellett nem áll őrző. És ezt rendre kihasználja az Újpest. Tudjuk-e még számolni? Most is Dvéri indított, ő pedig az alsó sorokba gurított.
a 14-esen játszó Lőv Zsolt! 71. perc, González szabadrúgás. Sasu, Szekeres is ott van, Faragó, és felszabadul az újpesti kapu. Posza ezúttal a helyén volt. Wagner. Kunzó van ott, Kunzó! Gól! Elsősorban Kunzó mellett természetesen Wagner érdeme a gól, hiszen remekül ment el a bal oldalon. Kunzó pedig érkezett a második hullámban, és nagyon szépen lőtt a hosszú sarokba. A második gólja a mérkőzésen. González. Sasu. Nagy helyzet, Sasu. Kunza erős, kényszerítő, erős. Szerencséje van. Véri. Gólhelyzet. És ott a hetedik. Medgyesi is gólt szerez. Azt csinál az Újpest a pályára, amit akar. Sasu. Most van területe, Faragó. Mellé rúgja. Komoly lehetősége volt a Kispestnek, hogy megszerezze a harmadik gólját. Faragó elrontotta az ittszert. 86. perc, kis szöglet. Wagner, Dvéri. Ballal emel. Pető. Petőlő. Kijön a kapufáról, és Tóth József. Poljakovics lábáról perdült a kapus kezébe a labda végül. Könnyedén megszerezhette volna a 8. gólját az Újpest. Sajnos az igazság, nem véletlen kérdeztetek meg engem. Aztán ebbe vereségben én voltam a főszereplő. Nincs mit szépíteni. Hiába van egy kapusnak 3-4, esetleg 5 jó védése. Hogyha olyan gólt kap, amit a Dvéri Zsolt rúgott, akkor nincs miről beszélni. Sajnos tavaly már pont a Dvéri ellen megértem, úgy látszik nekem ő a mimusom. Akkor is egy hasonló potyagolt kaptam tőle. Sajnálom, hogy ilyen teljesítmény jött össze. Ugye nem tudok többet mondani erről. A hétközi olimpiai válogatott mérkőzésre sajnos nem sikerült győzni, úgyhogy külön öröm számomra, hogy győztesen tértem vissza a futballpályára. Külön öröm, hogy az Újpest így összeállt, és remélem folytatjuk ezt a megkezdett jó sorozatot. Valamit kihagytál, hiszen gólt is lőttél. Igen, igen, nem sűrű szoktam gólt lőni, ritka pillanatok egyike, amikor gólt lőttem, de akkor viszont annál nagyobb az öröm. Sikertelen kísérleténk után széteszett a csapat. Fordulópontjaink voltak a 11-es védésénél, nem reagáltak arra, hogy hárítsanak. A 2-0 után tudtunk szépíteni még, akkor úgy nézett ki valóban a csapat talprán. 3-1, 3-2 megint úgy nézett ki, hogy talpránunk, sajnos a 4. gól az megpecsételt a csapatnak a sorsát. Attól pillanatok ezzel valóban a Dózsa tetszésszerűen úgy játszott, tehát minden támadásában gólveszély volt. Állunk eléje mindennek, tehát minden rosszért valakinek felelni kell, úgy az edzőknek is, a játékosoknak is. Én a győri mérkőzés után belett ígérve, nincs Debrecenben, nincs Újpesten egy-egy pont, akkor egy prémium elvonás van a csapattól, ez biztos életbe lép. Hogy ezután a mérkőzésben milyen következmények lesznek, hát össze fogunk ülni. Én úgy érzem, én szóltam a vezetőknek, hogy most frissiben menjünk ki Bozsikba, üljünk le, és már most tisztázzuk, még most frissiben, ne halogassuk ezt keddig, hogy kérem, hogy állunk. Mert ez így nem mehet tovább.